színpad előtti szénhidrát töltésnél rist, rizskását és susit ettem, illetve Füstös Tamás barátomtól kaptam ilyen házilag készített fahéjas csigát, és ez nem volt betervezve, de megettem egyet ebből is. A párom René 2 kategóriával előttem versenyzett, és segítettünk neki egy kicsit bedurrantani, meg elláttuk egy pár jó tanáccsal a színpad előtt, Dorral együtt. Azért kezdtem el először, mert... Annál nehezebb készíteni, hogyan szoktam biciklizni, kb. 2 percet. Mikor reggel belenéztem a tükörbe, totál szarnak láttam magam, laposnak láttam magam. Ott volt szakácsom, meg az edzője, Gajda Zoli, ők is azt mondták, hogy jó lesz ez. A verseny előtti nátriumbevitelt nem szemétkajával, hanem sóval oldottam meg, hogy ne puffadjak fel és ne legyek rosszul a színpadon. Nem egy nagy dolog, de tudásán veterán. Úgyhogy minden évben 2 emlékdíj van. És jön az elképesztő body fitness kategória. Hogy az ikonikus mondatát én mondhassam el. Induljon a háború! Szabó! Nem tudom, hogy a szérit látni, hogy ez egy gépen. Szabó Tamás! PCA abszolút világbajnok! Négy alapfordulat, figyelem! Alapállás szemből. Jobb rád. Jobb rád. Jobb rád. És jobb rád. Köszönöm. Most pedig a 7 kötelező póz kérem. Figyelem. Páros biceps. Köszönöm. Belcsípő. Köszönöm. Oldalbiceps. Köszönöm. Hátraarc. Páros biceps.
csípő. Hajrá, Bozsi! Hajrá! Köszönöm, triceps. Köszönöm, has és láb. Köszönöm, elégésezőket az első összevetésre. A 4-es bíró elé kérjük. 56-os Domavári Gergő. 15-ös Koncán Balázs. 20-as Kaszás Bálint. 28-as Szabó Tamás. És 83-as Ménesi Norbert. A 7 kötelező gyors ütemben végigmegyünk rajtuk. Figyelem! Páros biceps. Elég felcsípő. Elég oldalbiceps. Köszönöm, hátraarc. Páros biceps. Köszönöm, hátcsípő. Elég triceps. Elég has és láb. Köszönöm, elég. A 6-os bíró elé kérjük. 15-ös Koncán Balázs. 28-as Szabó Tamás. 83-as Ménesi Norbert. És 98-as Tóth Péter. A gyors tempóban a 7 kötelező. Kérem a versenyzőket, figyeljenek. Páros biceps. Köszönöm, mellcsípő. Köszönöm, oldalbiceps. Elég, hátraarc. Páros biceps. Elég, hátcsípő. Köszönöm, triceps. Köszönöm, has és láb. Köszönöm, elég. Az 1-es bíró elé kérjük. 15-ös Koncán Balázs. 20-as Kaszás Bálint. 28-as Szabó Tamás. 56-os Domavári Gergő. És 82-es Bartó Dávid Márton. Páros biceps. Elég mellcsípő. Elég oldalbiceps. Köszönöm, hátraarc. Páros biceps. Elég hátcsípő. Elég triceps. Elég has és láb.
Köszönöm, elég. A 3-as bíró elé, 20-as, 28-as. Figyelem. Páros biceps. Köszönöm, mert csípő. Köszönöm, oldalbiceps. Köszönöm, hátraarc. Páros biceps. Elég, hátcsípő. Elég, triceps. Köszönöm, has és láb. Köszönöm, elég. 7-es bíró elé kérem, tehát 7-es bíró elé. Kérjük a 28-as Szabó Tamás, 15-ös Kaszás Bálintot, erre 15-ös Kocfán Balást és a 20-as Kaszás Bálintot. Tehát 28, 15, 20. Figyelem, páros biceps. Elég, belcsípő. Elég, oldalbiceps. Elég, hátraarc, páros biceps. Elég, hátcsípő. Elég, triceps. Elég, has és láb. Köszönöm, elég. 28-as Szabó Tamás, 15-ös Kocfán Balázs és 98-as Tóth Péter. Páros biceps. Köszönöm, mellcsípő. Elég, oldalbiceps. Elég, hátraarc, páros biceps. Elég, hátcsípő. Elég, triceps. Elég, has és láb. Köszönöm, elég. És a 4-es bíró még egy utolsó összevetésre szólítja. 56-os Domavári Gergőt és a 28-as Szabó Tamás. Páros biceps. Elég, felcsípő. Elég, oldalbiceps. Elég, hátraarc, páros biceps. Elég, hátcsípő. Elég, triceps.
Köszönöm, elég. És most minden versenyzőt kérek, hogy lépjenek a színpad előterébe. Hiszen a bírók befejezték az értékelést, nincs több összevetés. A kötelező program végére értünk. Színpadon tehát a király kategória óriási versenyt vívtak, hatalmas tapsot érdemelnek. De még mindig nincs vége, hiszen még csak most kezdődnek a szabadbózó 28-assal. Szabó Tamás! Szabó Tamás láttuk. Elérkeztünk a dobogósokhoz. A harmadik helyezett 2023-ban a Super Buddy. A 15-ös sorszámmal Koczmán Balázs! Hát nagyon-nagyon szoros volt az első két helyen. Az egyik fiú nagyon boldog lesz, a másik fiú egy kicsit csalódott lesz, mert nagyon-nagyon közel volt, azt fogja érezni, hiszen nagyon-nagyon egyben volt a két fiú. Nehéz kimondanom. A második helyezettnek a nevét fogjátok hallani, de abból egyből tudni fogjátok, hogy ki az első helyezett. Tehát a második helyezett, a második, Kaszás Bálint! Ez a Szabó! Ez az, Tomi! Az első helyezett! Szép volt, Szabó! Még magasabb szinten lévő legenda! A 2023-as Super Buddy király kategóriának a bajnoka, aki most felül a trónra, Szabó Tamás! Ez az, Tomi! Balázs, Kaszás Bálint és Szabó Tamás. A szervezésben, akinek ez a mai estét köszönhetjük, Kovács Zsolt. Mindjárt felébredek szerintem. Judit, azaz Bukov Juti. És Mikja Gyuri, műsorvezető társa. Azt hiszem, hogy akkor ezzel most itt vége. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Mostantól több edzéssel, étkezéssel és versenyfelkészüléssel kapcsolatos tartalmat fogunk készíteni YouTube-ra. Ha érdekel titeket ez a téma, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, illetve kövessetek be további tartalmakért az Instagramon és a TikTokomon is.